fogok Debrecenbe és kenyérrel cipálva. És Párizsi. Bazd meg, és Párizsi, erre jut neki. Gyere erre. Ennyi kajám van, bazd meg, ennyi kajám van. Ja. Muszáj az, hogy én is a kukábuk kiszereljem. Jönnek, mennek a magyarok, az úriek, szarok rá, csak egyén szabálnak. Muszáj, hogy élelmet keresek, muszáj, egyszerűen muszáj. Párizsi, bekapom. No. Fújja, iszok rá, fújja. Pincsi kamendó. Ennyi kajám van, pedig nagyon észlök, mert olyan észlök, mint a kutya, nem ettem már egy hete. Nem tehetek róla, mert nincs ki adó. Doktornők, nem bánok. Csipi vagyok, hódítani akarok. Csak nincs, akit meghódítsak, mert nem kellek a kutyának se. Rukolom. És mit tegyek? Hova menjek? Jó van. Úristen, te őrült!